Kiskunfélegyháza egyik impozáns épülete a Kész Aréna, amely nem csak a sportegyesületek mérkőzéseinek ad helyet, hanem más városi eseményeknek is. A fenntartása azonban nagy terhet jelent az önkormányzat gazdálkodása szempontjából. A képviselőtestület csütörtöki ülésén is téma lesz az aréna helyzete. Az előterjesztés szerint májustól havi bruttó 25 millió forintot kellene a városnak fizetni, de 12 millió forint úgynevezett egyszeri szolgáltatási díjkülönbözetről is dönthetnek a képviselők. Ezzel az összeggel a 2014. január, február, március és április havi szolgáltatási díjat emelik fel 22 millió forintról 25 millió forintra visszamenőleg. Több mint 30 millió forintos havi díjfizetési kötelezettségünk van, az elmúlt évben ennél kevesebbet fizettünk. Egész pontosan 22 millió forintot fizettünk havonta a Kész Aréna működtetését illetően, és hát kezdeményezte a 3P Kész Aréna Kft., hogy 2014-ben az adósság konszolidációt követően próbáljunk meg egy kicsit mélyebben a zsebbe nyúlni. Az ő ajánlatuk volt a 25 millió forintos ajánlat, ami még mindig elmaradt sajnos az eredetileg megszabott összeghez, tehát ahhoz a körülbelül 30 millió forintos havi díjhoz képest. Balla László elmondta, az állami adósságátvállalással megszűntek azok a kamat- és tőketerhek, amelyek eddig terhelték a város költségvetését. Az alpolgármester ugyanakkor hozzátette, a későbbiekben kezdeményezik, hogy a májusban hivatalba lépő kormány vállalja át ezt a terhet a várostól. Mint mondta, nem tudják, hogy az adóbevételek megemelkednek-e, de nem a lakosság, illetve a vállalkozások adóterheinek növelése a céljuk. A város, ha ezt a kötelezettségét fönnáll, fizetni kell, hiszen olyan komoly szerződések vannak, amit nem tudunk megszüntetni mi, mint önkormányzat, tehát ehhez kormányzati segítségre lesz szükség, és mi ezt fogjuk kezdeményezni. Nyilvánvaló, vagy mi, vagy pedig az új városvezetés kénytelen lesz, mert itt egy több milliárdos, még hátralevő adósságot kell majd rendezni, amit mi saját erőből biztos, hogy nem fogunk tudni bírni, kifizetni. Az előterjesztés szerint azt is vállalná az önkormányzat, hogy az augusztusi képviselőtestületi ülésre előterjesztés készül az addigi költségvetési terv teljesülésének függvényében egy egyszeri, legalább 25-30 millió forintos összeg megfizetésére betörlesztés jogcímén. Erre azért van szükség, mert hosszú ideig a nehéz gazdasági helyzet miatt nem tudta a teljes törlesztő részletet fizetni az önkormányzat.